Jó estét kívánok, sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Egy szokásos gyors visszajelzést hadd kérek, hogy lehet-e hallani a hangom az ország különböző pontjain. Szuper, nagyon szépen köszönöm, már jönnek is a visszajelzések. Hát nagyon szépen köszöntök mindenkit, csodaszép estét kívánok mindenkinek. Az én nevem Boldni Zsolt, aki még esetleg nem találkozott volna velem, vagy nem hallotta volna a hangom valamilyen különböző hullámon. Hát először is még mielőtt belecsapnék magába a bemutatkozásba, vagy magába a cég bemutatóba, engedjétek meg egy kicsit érzelmesen megköszönjem mindenkinek a múlt havi munkáját. Nem kaptam még a pontos lezárást az országok közötti versenybe, de úgy gondolom, hogy megint Magyarország végzett az élen, de ezt még nem fogom kijelenteni. Remélem Robert holnap reggel meg is fogja tudni erősíteni. Nagyon-nagyon erős hónapot zártunk, rengeteg új karrier született, rengeteg jó munkatárs minősült, ezt meg is fogjuk ünnepelni február 23-án, amihez az előző pillanatban betettem párszor ezt a céges videót. Mindenkit várunk február 23-án szeretettel a érdi szemináriumon. Jó? Csapjuk is bele és nézzük meg, hogy miről lesz ma este szó. Még egyszer engem Boldni Zsoltnak hívnak, üdvözlök mindenkit. Rólam annyit kell tudni, hogy lassan egy éve foglalkozom a Shopping Center Network üzlettel, és erősítem a Shopping Center Network-öt. Az egy év alatt számtalan emberrel találkoztam, nagyon sok tárgyaláson vagyok keresztül. Úgy gondolom, hogy elég sok tapasztalatot szereztem az elmúlt egy évben, mind pozitív, mind negatív élményben volt részem, de hozzáteszem, hogy nagyon-nagyon jól érzem magam ebben az elmúlt egy évben, nagyon-nagyon megváltozott a nézetpontom, a nézőpontom az élet, a célok felé, és igenis nagyon-nagyon belemásztam magába a shopping centerbe, és úgy gondolom, hogy elég szélesen ki is ismertem. Miről fogok ma nektek beszélni? Magát a Shopping Center Network üzleti bemutatóját fogjátok tőlem hallani, de még mielőtt magába a prezentációba belecsapnék, nézzük meg, hogy miről beszélnek az emberek, milyen lehetőségek vannak esetleg ma hálózatos értékesítés területén. Az emberek arról beszélnek, és ez a dia mindenképpen azoknak szól, akik még el vannak kötelezve valaki felé, valami felé, vagy mondjuk, mint alkalmazott dolgoznak. Az emberek arról beszélnek, hogy rosszak a fizetések. Ezt én nem tudom senkinek sem megcáfolni, sem visszaigazolni, hogy ez igen így van. Én úgy gondolom, hogy egy kicsit más oldalról megközelítve az embereknek nagyon széles lett a kínálati lehetőség, tehát nagyon sok mindent kínálnak a piacon, vagy a kísértés fogalmazhatnék így is. Rengeteg új olyan dolgot lehet kapni, amit mondjuk 15-20 éve ezelőtt nem kaptunk, és ma erre viszont nagyon sok pénzt költünk, mint például mobiltelefon, internet. Én azt a példát szoktam mindig elmondani nektek, mondjuk 20 éve ezelőtt te mennyit költöttél mobiltelefonra, internetre, mennyit költöttem én mobiltelefonra, internetre, és mennyit költünk ma. És ha ezt felnagyítjuk mondjuk egy ország részére, igenis az a sok pénz, amit oda fizetnek az emberek, akkor addig más helyre fizették, illetve másra fizették ezeket a pénzeket. De ha az emberek úgy érzik, hogy visszafizetés, úgy szoktak reagálni, hogy elmennek egy másod, sok esetben hallom, hogy választanak maguknak harmadállást. De ha neked 2-3 helyen kell dolgoznod ahhoz, hogy meglegyen a havi befolyt összeg, amire neked szükséged van, akkor nagyon egyhangúak a napjaid. Sok esetben hétfőtől péntekig, vagy akár ma már szombat-vasárnap is dolgozol azért, hogy eltartsd magad vagy a családodat. Ezért neked a mindennapjaid teljesen egyformák. Nagyon kevés szabadidőd lesz, és én úgy gondolom, ha valaki sokat dolgozik, mint az említett példában, akár hétfőtől vasárnapig dolgozik valaki, akkor ő neki nincs szabad ideje, nem lesz lehetősége kipihenni magát, pedig ahhoz, hogy mindig 100%-ot tud nyújtani egy munkába, igenis ki kell pihenni magad. Nem csak magad, hanem a családot is ki kell pihentesd, el kell őket vinni nyaralni, vagy esetleg telelni, ami ma már teljesen kiment a köztudatból. Egyre kevesebben mondják azt el magukról, hogy igenis, minden évben el tud menni nyaralni, minden évben el tud menni kikapcsolódni, vagy esetleg síelni. Pedig szerintem egy nagyon-nagyon fontos szempont. Pirossal húztam ki, hogy nincs előrejutásra való esély. Miért fogom ezt kielemezni? Én is voltam alkalmazott a 90-es évek elején, hát nem egész egy évet, ha jól emlékszem rá, mint vendéglátós dolgoztam, mint pincér dolgoztam egy vendéglátó helyen, és nagyon gyorsan rájöttem, hogy hát sok előrejutásom nem igazán van. Egy olyan helyen dolgoztam, ahol volt a kolléganőm, meg voltam én, azaz ketten dolgoztunk. És azon gondolkodtam, hogy jó, most 21-22 évesen elkezdtem dolgozni,
Mi lesz velem 25, 30, 35, 40 éves koromra? Én leszek a munkatársamnak a főnöke, vagy ő az enyém? És akkor hogyan tovább? Ennyi a maximum? Mi lesz belőlem, mire nyugdíjas leszek? Amikor tele voltam álmokkal, célokkal, vágyakkal, természetesen ma is tele vagyok, de mondjuk 20 évesen, mikor elkezdesz dolgozni, tényleg a fejedben ott vannak a célok, az álmok, a vágyak, te egy olyan munkahelyen kezdesz dolgozni, ahol ezt nem tudod megvalósítani, hogy lépésről lépésre fejlődj, akkor egy bizonyos idő után ezek a célok, vágyak eltűnnek, csökkennek, távolodnak, és egy idő után el is tűnnek. Nem fogod őket elérni. Szerintem az elismerés, az előjutási lehetőség az egyik leges-leges legfontosabb pont az emberek életében. Az enyémben természetesen minden esetben ezt elő fogom hozni, hogy igenis nagyon-nagyon fontos, és én úgy gondolom, hogy ma egy hagyományos munkahelyen ez szinte lehetetlen. Illetve a főnök utasításai. Azt tudod, hogy te valakinek dolgozol, ott a nagy pénzt azt mindig a főnök fogja hazavinni. A főnök lesz az a személy, aki meg fogja neked mondani, mit kell csinálnod, azt is meg fogja mondani, hogy hol kell csinálnod, és ami a legrosszabb, azt is meg fogja mondani, hogy ezt mennyit fogod csinálni. És ha te ezek közül a pontok közül magadra ismersz, és úgy gondolod, hogy te változtatni szeretnél, neked ajánlom a Shopping Centert, természetesen mindenkinek, de kicsit talán neked ma jobban, a Shopping Center Network üzleti bemutatóját. Maga a Shopping Center Network egy vásárlói közösséget építő hálózat, melyben vásárlókat regisztrálunk, érdekelté tesszük egyik vásárlót a másik vásárló behozatalával, hogy egy óriási rendszert építsünk fel, egy fogyasztói vásárlói közösséget. Velünk szemben termékpartnereket állítunk, a kedvezményeket kérünk, hogy oda megyünk tömegesen, százával, ezrével vagy idővel 100 000 vásárolni. A rendszerünk az egy hálózatos lehetőség, tehát emberek, további embereket hoznak be a rendszerbe, tehát érdekelté vagyunk téve, ezért mondhatjuk azt is, hogy csúnya szó, hogy MLM rendszert építünk. Nézzük meg, hogy mi a helyzet ma a magyar piacon. Tudják, hogy Magyarországon több mint 20 éve vannak rendszerek, akik különböző termékeket, szolgáltatásokat hálózatos értékesítésben forgalmaznak. Én úgy gondolom, ezekkel a rendszerekkel semmiféle probléma nincs, ezekkel a termékekkel meg pláne nincs probléma. Nagyon jó minőségű termékek, kimondottan azt gondolom, hogy szükségünk van ezekre a termékekre, ezekre a szolgáltatásokra, de én azt is leszűrtem a piacon, azt vettem észre, hogy egy magyar átlag család ma Magyarországon nem igazán tudja havi szinten, mondjuk egy 4 tagú családnak minden hónapban ugyanazt a terméket megvásárolta a cégtől, ugyanazért a havi összegért. Mert ezek a termékek, amiket én említettem, ha jó minőségű, és azért ezt tegyük hozzá, hogy silány minőségét ne együnk meg, az egy jó minőségű havi termék, egy ilyen cégtől akár fejenként 20-25 000 forint is lehet. Hát egy 4 tagú családnál 80-tól 100 000 forintig, hát itt már egy óriási kérdés is van a fejemben, hogy igen, ezt meg fogja tudni tenni egy 4 tagú család minden hónapban biztosan? Én úgy gondolom, hogy az emberek sokkal többet költenek arra, amiről mi fogunk beszélni. Mit csinál a mi cégünk? Hálózatos építkezéssel, egy óriási fogyasztói tömeget megérintve, minden, ami a piacon kapható termék, tudjuk az emberek számára biztosítani a termékpartnerekkel. Tehát ez egy óriási pont, ha már odáig eljutottál, hogy megértsd a shopping centernek a nagyságát, hogy nálunk nem egy termék van, nem egy cégnek a termékét értékesítjük, hanem nálunk idővel minden termék megtalálható. Úgy van? És ebbe te be is tudod magad illeszteni, be tudod magát pozícionálni, nem csak mint termékpartner, hanem hétköznapi ember. Én úgy gondolom, hogy ezzel semmilyen más cég most nem fog tudni vetekedni, mert óriási az ötlet. Természetesen a cégünket mindenképpen meghatározza, hogy milyen termékpartnerekkel dolgozunk. A Shopping Center 3 év alatt a képen látható, természetesen teljesség igényessége nélkül mutatok most egy pár olyan termékpartnert, akikkel már dolgozunk. Az alapötlet, hogy internet, mobiltelefon, üzemanyag, élelmiszer, drogéria, ezeket a terméktípusokat, szolgáltatásokat multinacionális cégekkel fogjuk megoldani. Így tettük ezt Szerbiában is, ahol például a NIS Gazprom 480 üzemanyagtöltő állomáson biztosít nekünk kedvezményt. Vagy kiemelhetném a Telekom Szerbiát, akik mobiltelefont és internet kedvezményt nyújtanak, vagy a Lidl drogériát, Max élelmiszerláncot. Horvátországban a T-Comban dolgozunk, a Drogéria Márk, illetve a Billa élelmiszer üzlethálózattal. Ha ezeket a cégeket valaki megvizsgálja, és ezt megnézi, hogy itt egy nap milyen mennyiségű vásárló fordul meg, és milyen mennyiségű pénzt költ el,
én már azt látom, hogy ezek a cégek már sokkal nagyobb forgalmat bonyolítanak, mint bármilyen más hálózatos értékesítéssel foglalkozó cég Magyarország területén. Én semmiképpen még el sem mondtam, hogy például Eko üzemanyag hálózat 7000 üzemanyagtöltő állomással rendelkezésre Oroszországban, vagy mondhatnám a Vodafone Romániában, Magpetrol, és így tovább, és így tovább. Hát ezek egytől egyig nagyon-nagyon komoly cégek. Ha ezek a cégek fantáziát látnak a shopping center networkben, kedvezményt biztosítanak a cég számára, onnantól kezdve nekem egy pillanatig sem volt kétség, hogy a shopping center felépül-e vagy sem. Mert azt tudom, hogy ezeknél a cégeknél stabilan naptól, héttől, hónaptól függetlenül mindig az emberek nagyon komoly mennyiségű pénzt fognak elkölteni. Ha mi ezt a rendszeren keresztül egy töredékét meg tudjuk mozdítani, higgyétek el, már csak egy töredéke is elég ahhoz, hogy a legnagyobb forgalmat, amit valaha látott Magyarország, hálózatos értékesítésben meg fogjuk tudni csinálni, és rajta vagyunk. Magyarországon második éve van jelen a shopping center, és már nagyon komoly termékpartnerekkel tudunk szolgálni. Több mint 600 termékpartner, köztük olyan, mint az Agip és üzemanyagtöltőállomás. Agip 179 benzinkúttal áll rendelkezésünkre. Magyarország területén én úgy gondolom, ez egy nagyon-nagyon komoly szolgáltatási terület, és 3%-os termékpartner visszatérítőként üdvözölhetjük. Ha valaki kiszámolja, hogy mennyi most egy liter üzemanyag, abból 3% visszajön a shopping centerhez, amit egy hálózatos struktúrában visszahoztunk, én úgy gondolom, az már önmagában is nagyon komoly. Ha megértitek azt, hogy mi egy visszatérítéses rendszerben dolgozunk, ahol a kedvezményt nem adjuk oda azonnal a vásárlónak, hanem mondjuk a rendszeren keresztül egy részét megdolgoztatjuk, és ebből a 3%-ból akár 30-40-50-60%-os kedvezményt is ki tudunk dolgozni. Dolgozunk a reállal is, és a reál pontokkal, élelmiszer üzletről van szó. Országos szinten 2300 üzlettel áll a rendelkezésünkre, és 5%-os termékpartner visszatérítő a shopping center felé. Hát én azt gondolom, mint folyamatos fogyasztó, nagyon sokat járok élelmiszerboltba, mert otthon mindig megmondják, mit kell hoznom. Hát az 5% azért az nagyon komoly az élelmiszer kategóriában. De mindenképpen kiemelném a Vodafont, aki egy új szolgáltató nálunk, 2012. decemberre óta dolgozunk vele, többfajta lehetőséget kínál a vásárlóink számára, én egyet mindenképpen kiemelnék. Van egy olyan csomagunk, ami korlátlan beszélgetést biztosít a számunkra, független attól, hogy te abban a hónapban mennyit beszélsz. Elsőjén felveszed a telefont, 31-én leteszed, fix havidíjad van, és a havidíjad végszámlájából minden egyes munkatársunk visszakapja a 30%-ot cégszinten. A 30%-ot pedig beosztjuk a rendszerbe, és én azt mondom, ez egy brutálisan komoly, nagy kedvezmény. Ez csak egy kis összenet, párat emeltem ki, mert nagyon komoly jövőképünk van a vásárlói közösséggel, és rengeteg komoly multi érdeklődik már felénk, és gondolkodik azon, hogy csatlakozik hozzánk. Ilyen és ehhez hasonló cégekkel fogjuk lefedni teljes Magyarország, illetve Európa területét is természetesen. Maga az ötlet, ami azt gondolom, hogy zseniális és fantasztikus ötlet, a 90-es években Fratis Dragan fejéből pattant ki, aki azon gondolkodott, hogy hogyan lehetne a világ legnagyobb hálózatát felépíteni. Míg ő megalkotta, kitalálta azt, hogy igen, ezt meg lehet csinálni, ez önmagában maga a vásárlói közösség. A vásárlói közösség az a lehetőség, amiben úgy igazából minden belefér. Itt nem egy cégnek a termékcsoportját értékesíted, vagy csak egy azonos termékét, hanem akár mindenféle termékből, mindenféle szolgáltatási területről tudunk termékpartnereket szerződtetni. És amikor elmondom azt, hogy ebben minden belefér, számomra a mindennél, a minden szónál nagyobb nem létezik semmilyen hálózatban. Maga az ötlet szerintem óriási, és mire be fogom mutatni magát a prezentációt, szerintem nektek is bizonyos lesz, hogy igen, a Zsolt ma este egy elég komoly üzenet mutatott be. A Shopping Center Network már a 12 országban működő cégként egy elég komoly vásárlói közösséget, nemzetközi vásárlói közösséget működtet. Fontos, hogy nálunk minden egyes országban, ahol a cég megjelen, így Magyarországon is hivatalosan céget kell létrehozni. Minden egyes országban ottani jogszabályok szerint céget kell működtetni, és az ottani adószabályoknak meg kell felelni. Tehát aki itt dolgozik nálunk, bármilyen jövedelem fog keletkezni, vagy ma estén fogok mutatni, mindig bruttó jutalékról beszélünk,
és mindenkinek külön jutalék után adóznia kell. Ezekben az országokban már teljesen hivatalosan működik a Shopping Center Network. 3 év alatt már 12 országban, köztük a volt jugoszláv tagállamok, mint például Szerbia, Makedónia, Bosznia-Hercegovina, Horvátország, ide sorolnám a román piacot, az orosz piacot, Hollandia, mindenképpen kiemelném a német és az osztrák piacot, akik 2012-ben csatlakoztak, és ha jól tudom, éppen ma este fog lezárulni az osztrák piacnak a lehetősége a kedvezményes befizetés, úgyhogy ha valakinek esetleg még van fontos dolga, azt tegye meg esetleg a lehívásokat. Jó? A célunk az, hogy teljes Európa területén jelen legyünk, és Európát meghódítva a világ minden tájára eljussunk, ahol igenis az emberek vásárolnak, vagy napi szinten vásárolnak. És azt gondolom, hogy ilyen földrész nincs a világon, ahol ez ne történne meg. Erről már beszéltem, a Shopping Center 2010. február 1-én indult el Szerbiában. Ez volt az első ország hivatalosan, aki megnyitotta a kapuit. Abban az évben még további 3, tehát már az első évben 4 aktív ország, és mára pedig az előző dián is mutatott 12 országban vagyunk jelen. 3 év gyakorlatban Magyarországon kijavította a különböző cégek, vállalkozások hibáit. Itt mindenképpen meg kell említenem egy olyan céget, aki Magyarországon 2006 és 2009 között nem egész 3 év alatt egy 465 000 fős vásárlói közösséget indított el, ami azt gondolom egy nagyon komoly regisztrációs, hogy is fogalmazzam, nagyon komoly regisztrációs robbanásszerűség volt. Velünk szemben volt 13.700 olyan termékpartner, akik 16 000 helyen fogadták el a kedvezményes kártyát, és a harmadik évben egy 24 milliárd forintos forgalmat bonyolítottak. Ez a cég bebizonyította azt, hogy Magyarországon nagyon komoly igény van a vásárlói közösségre, a kedvezmények lehetőségére, és meg lehet csinálni egy nagyon-nagyon komoly, akár 24 milliárd forintos forgalmat is. Ezzel Magyarországon a valaha legnagyobb forgalmat bonyolították. Semmilyen cég meg sem közelítette ezt, és én úgy gondolom, hogy maga az alapötletet azt, hogy részesüljünk mindenből, amit az emberek így is, úgy is minden nap elköltsenek, ennél nagyobb ötletet senki nem fog kitalálni. Maga a cégünknek a célja az, hogy egy olyan valós vásárlói közösséget létrehozunk, ahol mind a vásárló, mind a termékpartner jelentős előnyben részesül. Számomra ez egy nagyon fontos hivatás, vagy kihívás, és ezt én minden nap szem előtt tartva építem a hálózatot, és megmutatva a munkatársaknak, akik csatlakoznak hozzánk, hogy ezt hogyan tudjuk megvalósítani. Azért is fontos ez számomra, mert ha nem azt tesszük, amilyen irányt képviselünk, akkor leszünk mondjuk 500 000 mi is a piacon, és annak csak egy töredéke fogja használni a rendszert, hát az annyira nem jó. Jó? Úgyhogy magát a célról ne vegyük le a szemünket, és kérlek benneteket, hogy ti is e szerint járjatok el, és igenis ezt a célt képviseljük. Maga ez a dia számomra nagyon sokat fog mondani. Abban az esetben, hogyha most nem a Shopping Center Network üzleti prezentációt hallanátok tőlem, hanem mondjuk egy másik cégnek a prezentációját, nekem a beszélgetésünk végére el kellene azt érnem, hogy te tőlünk valamit vásárolj, vagy eladjál nekünk majd innentől kezdve valamit. Ennél a cégnél, a Shopping Centernél is szó sincs erről. Mi úgy gondolkodunk, hogy ez az üzlet, vagy úgy gondoljuk, hogy ez az üzlet egy óriási lehetőség mindazok számára, akik nem szeretnek eladni, akik nem szeretnének senkinek semmit eladni, vagy olyan embereket behozni, akiknek el kell adni valamit. A mi rendszerünknek a lényege, hogy független attól, hogy te akár igennel vagy nemmel válaszolsz a beszélgetésünknek a végére, de ugyanezt a lehetőséget éled, vagy használod nap, mint nap, vásárolsz. Azt is tudjuk, hogy az emberek nagyon sokat vásárolnak, és szeretnek is vásárolni. Ha te a mi cégünket választod, és ajánlod, vagy kínálod tovább a te ismeretségi körödbe, neked senkinek nem kell adnod semmit. Független attól, hogy igennel vagy nemmel válaszolsz, te ugyanúgy fogsz tankolni, ugyanúgy fogsz vásárolni élelmiszert, vagy bármi mást. Nekem nem kell megfogjam a te kezed, minden héten elmennem az üzemanyaagtöltő állomáshoz, és megtankolni az autót, hogy megmutatni, ezt így kell csinálni. Mert ezeket a dolgokat, amiről itt beszélek, mindenki önmagától így is úgy is meg fogja csinálni. Úgy van? Szerintem ez a hálózatépítési lehetőség, ez nagyon-nagyon sok könnyedséget ad a többi hálózatépítővel szemben. Használjátok, szerintem nagyon-nagyon erős példa, úgyhogy mindenképpen én szerintem ezt kell mondani és mutatni az embereknek. Maga a Shopping Center az egy óriási ötlet, ahogy már mondtam,
Azért is, mert mi a vásárlóktól nem kérünk belépési díjat. Nincs havi költsége, nincs vásárlási kötelezettsége, nincs belépési díj, nincs tréning, nincs szeminárium, kötelezően természetesen. Van egy regisztrációs lehetőség, online történik a regisztráció, másodperc alapon már kész is van a webiroda. A webirodából te otthon saját magadnak ki tudod nyomtatni a kedvezményre jogosító kártyát, és attól a pillanattól kezdve már használhatod magát a rendszert. Nálunk ugyanez vonatkozik a termékpartnerekre is. Nem kérünk a termékpartnerektől belépési díjat, kérünk tőlük viszont komoly kedvezményt, mint például Agip 3%, már említettem, Real 5%, Vodafone 30%. Kérünk tőlük komoly kedvezményt, amit a rendszeren keresztül szétosztunk különböző felosztásban, amit a következő példában meg is fogok mutatni. Én úgy gondolom, hogy ez megint csak egy nagyon erős érv a piacon, hogy igenis a rendszerünket válassza bárki. Na most nézzük meg, hogy hogyan lesz konkrétan pénze magának a vásárlónak, vagy nekünk, mint hálózatépítő, hogyan tudunk az elején pénzt keresni, jó? Nézzük egy példát, ahol te vásárolsz 220 000 forintért egy televíziót, és legyen 10% a példa. Azért ez a példa, mert így kerek a történet, így fogod a leggyorsabban megérteni. Te, mint törzsvásárló, elmész a termékpartnerhez, te minden egyes esetben a 100%-ot fogod kifizetni, mert mi visszatérítéses rendszerben dolgozunk. A termékpartner az általunk kialkudott kedvezményt, ami a példában 10%, átutalja a Shopping Center Network számlájára. Maga a Shopping Center az elköltött pénznek az 1%-et, ahogy látjátok, illetve a 10%-ból, vagy azaz a 10%-ból megtart 1%-ot kezelési költségre. A mi cégünk adja vissza neked az 1% azonnali visszatérítést az irodádba, ami eddig 2% a 10%-ból. Abban az esetben, ha te már vásárolsz, akkor elméletileg téged ebbe az üzletbe valaki beregisztrál. Ő a te ajánlod, vagy más néven szponzorod. Minden egyes elköltött pénzednek a 0,5%-at a te ajánlod, illetve az ő és az ő és az ő ajánlója fogja megkapni, azaz fölötted lévő 4 törzsvásárló minden egyes esetben 0,5% ajánlói bónusz fog a cégünktől kapni. Tehát a 10%-ból egyet megtartott a cég, egyet kaptál te vissza, illetve 4-szer 0,5%-ot kaptak az ajánlók, ez összesen 4%, ha jól számolom. Minden egyes vásárlás folyamán ez a 4% kerül elosztásra, kivéve ha 4% vagy az alatti a termékpartner, akkor természetesen nem tudunk 4%-ot visszaosztani. Erre a weboldalon van egy marketingterv és egy táblázat, miszerint a megfelelő kedvezmény vissza van osztva. Jó, de maradjunk a példánknál. A 10%-ból 4%-ot osztottunk szét, marad 6%, azzal mi történik. A 6%-ot szintén te fogod megkapni, viszont nem adjuk oda készpénzben azonnal. A 6%-ot a Shopping Center egy úgynevezett árengedmény számládon fog elhelyezni, ahol akár egy nagy vásárlásból, mint ahogy a példa is mutatja, vagy idő folyamán sok apró vásárlásból keletkezik 13 000 forint, a cégünktől kapsz egy úgynevezett profitáló pozíciót. Na most a profitáló pozíciónak a nevében is benne van, hogy további profitot fog részedre, számodra profitálni fog, úgy van? Na most a példa teljes mértékben rólad szól a te vásárlásodból, a te vásárlási összegedből lett szétosztva a kedvezmény, és a te kedvezményedből keletkezett egy profitáló pozíció. Mi egy hagyományos rendszert működtetünk, egy Unilever rendszert, ami arról szól, hogy neked annyi direkt törzsvásárlód lehet, amennyi csak te akarsz. Magadhoz direkthez regisztrálsz 1, 5, 10, 20, 50-et, ők lesznek a te direkt vásárlói. Ők is tovább ajánlhatják, és ők is, akár mennyi mélységbe. Na most a következő példa alapján ők is vásárolhatnak, az ő vásárlásokból is idővel keletkeznek úgynevezett profitáló pozíció. Minél több profitáló pozíció keletkezik a rendszerből, annál nagyobb jövedelemre fogsz tudni szert tenni. Mi a hagyományos rendszer mellett működtetünk egy úgynevezett bináris rendszert is, ahova a profitáló pozíciókat helyezzük. Tehát fontos, hogy ebbe a bináris rendszerben nem embereket rakunk, hanem az emberek által elköltött pénzekből keletkező profitáló pozíciókat helyezzük a bináris rendszerbe. A bináris rendszernek az érdekessége, hogy van egy képzeletbeli felső és egy alsó ága. A profitáló pozíció mögé, egy mögé további 2, aztán 4, 8, 16, és így tovább, ezért bináris a rendszer kerülhet. Abban az esetben, ha a te pozíciód mögé a teljes struktúrádból
bárki által keletkezett pozíciók bekerülnek mögé úgy, hogy a képzeleti vonal felső felén további 2, az alsó részén további 2 pozíció, összesen 4 pozíció fog elhelyezkedni. Fontos, hogy mindig egyezőséget fog nézni a gép. Kapsz a cégünktől egy összegben 2600 forint jutalékot. Hát én azt gondolom, ez nem egy olyan komoly dolog, de menjünk tovább, nézzük meg, mi történik. Az alattad lévő hálózatból az emberek folyamatos vásárlásaiból, amit megbeszéltünk, hogy így is el fognak költeni, előbb-utóbb lesz újra 2-2, összesen 4-4 pozíció. A cég abban a pillanatban megint kifizet neked 3900 forint jutalékot. Ez már nem olyan rossz. Aztán további 4-4, azaz összesen 8-8 pozíciónál ismételten kapsz 5200 forintot. Ez már nem olyan rossz. Aztán majd 14-14 pozíciónál megint kapsz 6500 forintot, illetve 7800, és még a végén 10400 forintot is. Tehát a te pozíciód mögé, ha felsorakozik bárki által további 24 pozíció, a rendszer ki fog neked fizetni összesen 36.400 forintnyi készpénzt. El kellett neked ezért költened mennyit? 220 000 forintot, és kaptál 36.400 forintot. Hát szerintem ez nem olyan rossz dolog. Érdemes ezért tovább ajánlani? Én úgy gondolom, hogy igen. Na de nincs vége, menjünk még tovább. 24-24 pozíció után további 6-6 pozíció bekerül a rendszerbe, azaz 30-30 pozíciónál az előbb mutatott 36.400 forintnyi készpénzen felül a cégünk ad neked olyan 93.600 forintnyi pénzt, amit a rendszeren keresztül tudsz elkölteni. Ezt úgynevezett utalványban fizetjük ki. A 93.600 forintot neked kötelezően a rendszeren keresztül kell elhasználod, amelyből, hogyha elköltöd, megint 1% megy a cégnek, 1% neked, 4,5% az ajánlóknak, a többi pedig megy az árengedmény számládra, és amikor másodszor is elköltesz 220 000 forintot, neked keletkezik újra egy profitáló pozíció. Azt a pozíciót oda teszed, ahova te akarod a saját bináris rendszereden belül, és az a pozíció újra 2-2, 4-4, 8-8, 30-30, ismételten ki fog neked fizetni 130 000 forintot. Na most, ha ezt a példát megértetted valamennyire, akkor a kérdésem az, hogy szerinted életed végéig hányszor fogsz te a rendszeren keresztül elkölteni mondjuk 220 000 forintot 10%-os termékpartnernél? Hát én úgy gondolom, hogy úgy mindenre, élelmiszer, üzemanyag, internet, mobiltelefon, ingatlanvásárlás, autóvásárlás, utazás, és így tovább, hát életünk végéig nagyon sokszor fogunk elkölteni 220 000 forintot, ezért nagyon sok pozícióval fogunk rendelkezni. Tehát ha te ezt megértetted, akkor ez az egyetlen egy rendszer a világon, ami egy soha véget nem érő bináris rendszer, mert ide mi nem az embereket helyeztük be, hanem az általuk elköltött pénzek, ahogy már az előző példában mutattam, 13 000 forintonként a pozíciókat. Én azt gondolom, ez egy nagyon komoly és egy nagyon erős kifizetési rendszer idáig. Jó. Tehát miért érdemes mindig termékpartnernél vásárolni? Mert 1%-ot azonnal te kaptál vissza, 4,5% ment az ajánlóknak, 1%-ot a cég megtartott, a többi ment az árengedmény számlára, amiből az a pozíció keletkezett, ami az előző rendszeren keresztül mutatta, hogy hogyan lehet ezzel keresni mondjuk 130 000 forintot. Na most nézzük meg, hogy mennyibe kerül az a vásárlás, az a televízió, ha mondjuk valóban a rendszerünkön keresztül fogod ezt megtenni. Elköltöttél 220 000 forintot, abból 1%-ot azonnal te kaptál vissza, keletkezett egy pozíció, ami hozott idővel 36.400 forintnyi készpénzt, 93.600 forintnyi utalványt, ez végül a te kiadásod durván 87.800 forint. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon komoly kedvezmény, mondjuk az eredeti árhoz képest nagyságrendben 60%-kal kedvező. Az elején azt mondtam, hogy vannak termékpartnerek 3, 5, 30%-kal, és ebből a pár százalékból, amit adnak a cégek, csinálunk nektek, csúnya szóval, akár 30-40-50-60%-os kedvezményt is ki tudunk dolgozni. Ezt a példát, ha te megérted, vagy megérteted az emberekkel, akkor neked a rendszer működni fog. Tudom, nem egyszerű a példa, én ezt mindig el is mondom, de viszont zseniális és óriási a rendszerben lejövő lehetőség. Kérlek, add tovább, használd, mert a rendszer attól emelem, hogy ezt tovább ajánljuk. Tehát miért neked többet?
A megszokott boltban néha 10%-os egyszeri kedvezmény, vagy mondjuk a termékpartnertől idővel akár egy 50-60%-os kedvezményt kidolgozni. Hát én azt gondolom, erre nem nekem kell válaszolni, én természetesen már tudom rá a választ. Bízom benne, hogy a prezentáció végére te is fogod tudni a kedvezményt, illetve magát a lényeget, jó? Na most nézzünk egy következő példát. Az előző példában azt feltételeztem, hogy van neked 220 000 forintod, és el tudtad költeni. A következő példában azt fogom figyelembe venni, hogy szeretnél te vásárolni, de nincs még ennyi pénzed. Nem tudom, hogy ki szokta ezt a példát hallani, vagy sem, de én ezt már rendszeresen nagyon sokat hallottam az elmúlt időszakban, és én úgy gondolom, hogy ez a példa kimondottan nekik szól. A következő. Szeretnél te vásárolni, de nincs ennyi pénzed. Azt a pozíciót, amihez az előbb el kellett költened 220 000 forintot, akkor kaptál egy 13 000 forintos pozíciót, te le tudod magadnak foglalni, be tudod fizetni a 13 000 forintot, és te azonnal be tudsz kerülni a bináris rendszerbe. Magyarul a 13 000 forintos foglalóddal te félretettél a jövőbeni vásárlásodra egy valamekkora összeget. Mindig meg szoktam kérdezni, és kérlek, kérdezzétek meg ti is az ismertségtől, ha nem értik a foglalónak a szerepét. Kérdezd meg tőlek, vagy kérdezem tőletek, fogtok-e jövő héten vásárolni? Fogtok-e jövő hónapban vásárolni, vagy esetleg egy év múlva? A válasz a 99%-ban erre, hogy igen. Megkérdezem tőletek, hajlandóak vagytok-e félretenni a jövőbeni vásárlásodoknak egy részét ahhoz, hogy azonnal tudj pénzt keresni a rendszerbe? Na ez konkrétan maga a foglaló. Te a 13 000 forintot behelyezed a rendszerbe, félreteszed, ez a te saját pénzed marad, a te foglalód, idővel majd kiegészíted ezt a 13 000-et mondjuk 207 000-rel, és már meg is fogod tudni vásárolni a televíziót 220 000 forintért. De közben a pozíciód neked már azonnal elkezd dolgozni, azonnal elkezd pénzt keresni. Tehát lefoglaltad 13 000 forintonként a pozíciódat, maximum 60 darabot, elkezded tovább mutatni az üzleti lehetőséget a jövőbeni partnereidnek, és amikor a te pozíciód mögé felsorokozik az előző példában ez a 2-2-4-4 30-30-ig a pozíció, te keresel 130 000 forintot. A 130 000 forintot elköltöd a rendszeren keresztül, vagy részét bárhol, de te a 13 000-et is felhasználhatod hozzá, jó? Tehát ez fontos, hogy a 13 000-et te foglalod, a jövőbeli vásárlásodnak egy része. Na most a példában megkerestük a 130 000-et, illetve van még 13 000 forintunk a befizetésünkből, van 143 000 forint, gyorsan költsük is el a következő példába. Azt mondtam, hogy foglalót el tudjuk használni, itt a példa. Megkerested rá a pénzt, elmész, megkeresed a megfelelő termékpartnert, ha nincs, akkor ajánlasz a rendszerünknek egy termékpartnert, ezáltal a termékpartnerek is komolyan elkezdenek csatlakozni hozzánk. A rendszeren keresztül készítesz egy utalványt, ennek a technikai részéről most engedjétek meg, hadd ne menjek bele. Ott fel tudod használni a múltban befizetett 13 000-es foglalódat, felhasználod a rendszer által keletkezett 130 000 forintot, ki kell egészítened még 77 000 forinttal, és így 220 000 forinttal meg tudod vásárolni ezt a televíziót. Így konkrétan a televízió vásárlásod kereken 90 000 forintba fog kerülni. Hát én azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon komoly példa, és hogyha te innentől kezdve azt hallod, hogy hát én szeretnék vásárolni, de nincs pénzem, és ezt a példát nem mutatod meg, a te lelkeden fog száradni az, hogy az emberek nem fognak tudni vásárolni. Legyen az csak a szomszédod, a barátod, az ismerősöd, vagy a rokonod, vagy az üzlettársad, igenis ezt a példát nagyon erősen mutassátok meg, és mutassátok meg azoknak a kereskedőknek, akik nem tudják eladni a terméküket, akik nem tudják eladni a televíziót, a biciklit, a bármit. Ez egy nagyon-nagyon erős érv ahhoz, hogy az emberek ezt megértsék és használják. Jó, na most független attól, hogy te ingyenesen regisztrálsz, vagy foglalóval élsz, mert értetted a rendszert, mindenki a hagyományos rendszert erősíti, ahogy már az előbb is mondtam. Neked itt direktben annyi vásárolod vagy munkatársad lehet, amennyit csak te akarsz. A te dolgod az, hogy ajánl tovább mondjuk az első ismeretségi körödben 10 olyan embernek a rendszert, akik megértik, és magát a vásárlói közösséget fogják használni. Akkor neked van első mélységben 10 aktív felhasználód. A célunk az, hogy a 10 embernek is legyen további 10-10-10-10 aktív felhasználója, így a második mélységben van már 100
vásárol. Így a harmadikban 1000, a negyedikben 10.000 ember fog elhelyezkedni. Ha jól számolom, ez 11.110 vásárlót jelent az első 4 mélységben. Az első példám első részében azt mondtam, ha te vásárolsz, és mondjuk te ott az alsó kis emberke vagy, a fölötted lévő 4 ember, ő fog kapni fél százalékot. Úgy van? Most fordítsuk meg, mondjuk te vagy ott az a szimpatikus ember középen, és lefele az alattad lévő 4 ember vásárlásából fogsz kapni. De nem csak függőlegesen, hanem teljes viszintes sorból, így akár a teljes 11.110 fő struktúrából fogod kapni a fél százalékot. Én amikor először meghallottam, hogy fél százalék, viccesnek tartottam, de most a példa kedvére egy picit számoljunk. Felhívom a figyelmet, hogy ez csak egy példa. Nem ismerek olyan hálózatépítőt, aki pont 10x10x10x10-es hálózatot sikerült már neki felépíteni, pár egy szabadon választható struktúrában, de mégis egy picit játszunk el a gondolattal. Ha neked van egy 11.110 fős hálózatod, mondjuk 4 mélységben, mit hozhat ez neked havi szinten? Én azt gondolom, hogy egy átlag család ma Magyarországon, vegyük csak a fő multi cégeinket, üzemanyag, internet, mobiltelefon, havonta 100.000 forintot el tud költeni a rendszeren keresztül. Ha ezt úgy számolom, 11.110 szorozva 100.000-rel, 1,1 milliárd forintot fognak otthagyni a törzsvásárlók a termékpartnereknél. Ez viszont nem kevés pénz. Az 1,1 milliárdnak a fél százaléka az a tied lesz, mert te vagy az ajánló fölfele, és a 4 mélységből te mindenki után meg fogod kapni a fél százalékot. Ha jól számolom, ez 5,5 millió forint havi szinten. Gondolom, ez azért már érdekes. Itt viszont nincs vége a lehetőség, mert hogyha ezt az 5,5 millió forintot megtermelte a rendszer, akkor hogy neked az alattad lévő bizonyos számú munkatársaknak keletkezni fog olyan pozíció, amit az előbb mutattam, az szinte 100%. Azok a pozíciók a bináris rendszerbe lehelyezve, ezek le vannak modellezve, további 1,4 millió forintot fognak hozni, plusz van még egy üzleti lehetőség, egy karrier lehetőség, amiről még egy szó sem esett, az még hoz neked további 2,4 millió forintot. Ha durván számolok, akkor ez 9,5 millió forint havi szinten. Hozzáteszem, hogy ez bruttó jövedelem, ebből természetesen adóznod kell. De kérdezlek, érdemes 10 embernek tovább ajánlani mondjuk havi bruttó 9,5 millió forintért? Hát szerintem ez nem volt kérdés. Jó, menjünk is tovább a példában, nézzük meg, hogy milyen jövedelmekről tudunk még beszélni. Az első és legfontosabb szempont, független attól, hogy te milyen csatlakozást fogsz majd követni, te mindig vásárló leszel, úgy, ahogy én is és mindenki, minden egyes saját vásárlásodból fogsz kapni vissza 1%-ot. Az előző példában megbeszéltük a 4,5%-ot, hát szerintem elég erős. Illetve meséltem nektek egy úgynevezett bináris fáról, ami 2-2-től 30-30-ig fizetett neked 130 000 forintot eredményezett a rendszerből. A bináris rendszer itt nincs vége. Nálunk egy egymást követő 6 gazdasági osztályon keresztül növekvő bináris rendszert működtetünk, ami úgy gondolom, hogy világviszonylatban is óriás, nagyon-nagyon erős rendszer. Ilyen erős kifizetési rendszerrel én még nem találkoztam. Több mint 60 rendszert megvizsgáltam, mire a shopping centerhez jutottam, de ennyire kreatív, erős rendszeren még nem találkoztam. A 6 növekvő gazdasági osztályban már csak hálózatépítők fognak dolgozni természetesen, mert ők fogják ezt megérteni, de iszonyat nagy jövedelmet tud nektek lehetőséget biztosítani. Azért is húztam ki pirossal, mert ez egy nagyon veszélyes jövedelem, ezt csak azoknak mutassátok meg, akik igenis látok már komoly pénzt, akik szeretnének komoly pénzt elérni, viszont érvéltek vele, mert tényleg nagyon-nagyon erős. Jó? Ezen kívül van karrier lehetőség. Nálunk minden egyes dolog másodpercenként történik, magyarul, hogyha bárkinek jövedelme keletkezik, abban a másodpercben ott van a webirodában. De nálunk nem csak a jövedelem másodperc alapú kifizetési rendszerben van, hanem maga a karrier szint lépés is másodperc alapú. Az azt jelenti, ha te csoportod egy bizonyos számú pozíciót generál neked, te felmész 2-es karrier szintre, aztán egészen 7 karrier szintig tudsz lépkedni, de te abban a pillanatban, hogy ezt elérted, már a 2-es karrier szint miatt vagy kifizetve, vagy 2-es karrier szint
tartozó jutalék kulccsal vagy kifizetve, és nincs az, hogy most nem hozza be a munkatárs, majd jövő hónapban fogom behozni, mert te abban a pillanatban váltottál karriert, és én úgy gondolom, ez nagyon-nagyon erős megint, jó? Az is fontos, ha te elértél egy 2-es karrier szinted, amit azt látom, hogy elég sűrűn érnek most el munkatársak, és ezúton is köszöntöm megint a szegedi csoportot, és örülök neki, hogy ilyen nagyon-nagyon erős csoporttá alakultatok. Pillanatokon belül jönnek a 2-es, 3-as, de országos szinten is most Békés Csabát hallottam, nagyon-nagyon megerősödtünk, nagyon örülök nektek, és tényleg nagyon sok helyen jönnek a jobbnál jobb munkatársak. Úgyhogy igenis, amikor 2-es karrier szintre jól valaki, és ezt már sokan láttátok, attól a másodperctel kezdve a teljes csoportod után te egy matching bónusz lehetőséget kapsz, ez egy követő jutalék, a jutalékok jutaléka, és én úgy gondolom, ezért érdemes egy picit dolgozni, jó? Tehát ezek a jutalékok a rendszer biztosítja nektek, és másodperc alapon vannak kifizetve. Ezen kívül vannak még különböző elismerések, például vezetőképzések, különböző kitűzők, névjegykártyák, számítógépet biztosít a rendszer számunkra, hogyha valaki elér egy bizonyos saját egységet, mármint direkt munkatársaknak. 5-ös, 6-os karrier szintől autó, illetve irodatámogatás. Hát egy nagyon jó érzés megnézni, hogy éppen azon a napon mennyi pénzt kaptál esetleg autótámogatásra, irodatámogatásra. Bízom benne, hogy egyre többen ezt el fogjátok érni, és ezzel fogtok tudni járni, használni, mert tényleg az a célunk, hogy támogassuk magukat a munkatársakat, mert azt gondolom, ezek fontos dolgok, és ez előre viszi. Függetlenül attól, hogy te mekkora lendületet fogsz ebből az ügybe venni, vagy mennyit fogsz ebben dolgozni, lesz egy ilyen webirodád. A webirodában másodpercenként fogod látni, hogy kiket regisztráltak, tehát hogy néznek ki a regisztrált vásárlók, mennyi a visszatérítési számládon a fél százalék, vagy esetleg, hogyha kisebb az ár, és akkor mekkora a visszatérítés, ezt még egyszer mondom másodperc alapon. Fogod látni, hogy hogyan alakul a jutalékszámlát, fogod látni a karrierszint lehetőségeket, a bináris fát. Egy nagyon összetett, én is azt gondolom, hogy nagyon érdekes dolog, kérlek benneteket használjátok, mutassátok meg az embereknek, mert tényleg egy nagyon összerakott, számomra nagyon szimpatikus irodáról van szó. Így néznek ki a pozíciók elhelyezve, mondjuk online nézetben. Azt mondtam, hogy egy pozíció akkor fizet 130 000 forintot, hogyha 30-30-at elér. Hát sokan megijednek, hogy úristen, 30-30 pozíció? Hát ennyi talán a világon nincsen. Ne ijedjetek meg. Amikor én is elkezdtem az üzletet, igenis dolgoztam 1-2-3 pozíciókkal, semmiféle problémám nem volt vele. De mára több 10 000 olyan befizetett pozíció már rendszerbe, ami csak a kezdet. Ez egy óriási üzlet. Az emberek rengeteg pénzt fognak költeni, és nagyon sokan meg fogják azt érteni, hogy igenis folyamatosan fognak költeni, és igenis hajlandóak lesznek a jövőbeni vásárlásuknak egy részét azért félretenni, hogy igenis a jelenben már most pénzt tudjunk keresni, vagy tudjanak keresni, mert szükség van a lehetőség, kell a lehetőség az embereknek. Így néznek ki a jutalékok jóváírva, látod, hogy melyik másodpercben ki után kaptad a jutalékot, szerintem nagyon-nagyon érdekes, és én azt gondolom, hogy ezt érdemes is mutatni, mert ez egy nagyon-nagyon erős kifizetés. Én nagyon sokat figyelem már az én webirodámat, és csodálkozom, amikor csak egy pár óráig nem nyitom ki a webirodát, és kinyitom, és fú, megint mennyi visszatérítés jött, mert már az emberek igenis használják, vásárolnak a rendszerbe, hogy éppen mennyi jutalék jött. Hát én azt gondolom, egy 5-ös, 6-os karrier szintben már érdemes kinyitni a webirodát, és meg lehet mutatni olyan hálózatépítőnek, aki azt mondja, hogy fú, hát jó, majd meglátjuk, mit tud ez a rendszer. Hát én már tudom. Bízom benne, hogy ti is nagyon gyorsan ezt meg fogjátok tudni, és én azt gondolom, hogy egy nagyon komoly lehetőség van előttünk. Jó? Összefoglalva, kínáltam nektek ma este egy vásárlói közösséget, amit első hallásra, megmondom őszintén, én sem gondoltam, hogy milyen óriási üzletre van szó. Amikor elmentem valakihez és megmutattam, még az elején még úgy kicsit félve is mondtam ki, hogy hú, hát vásárlói közösség, ma meg teljes szívemből tudom felvállalni, hogy a legnagyobb lehetőséget tudjuk lerakni az asztalra. Jelenleg a piacon ennél nagyobb üzleti lehetőséggel nem tudsz találkozni. Esélyed nincsen ekkora forgalmat bonyolítani, esélyed nincs ilyen könnyen építkezni, amikor tényleg csak azt kell mondani az embernek, hogy hát szerintem holnap is fogsz vásárolni, és holnap után is, és azután is. És az emberek ezt értik, az emberek látni fogják, hogy mikortól hiszette, és akkor elkezd működni az üzlet. Jó? Ez mennyibe kerül? Igény szerint. Te döntöd el, hogy mennyit szeretnél a jövőben vásárolni, és mennyit vagy hajlandó azért félretenni,
hogy esetleg már most egy komoly jövedelmet tegyél szert. Hogy tudod-e használni? Szerintem nem egy bonyolult rendszer. Az, hogy most nekem be kell mennem az megnevezett üzemanyagkútra, és mondjuk egy sárga kártyát elővenni és 4 PIN kódot beütni, nekem nem okoz problémát. Ha olyan emberrel találkozol, akinek ez probléma, ne foglalkozz vele. Keressük meg azokat az embereket, akiknek lehetőségre van szüksége. És én úgy gondolom, hogy ma minden egyes embernek igenis szüksége van egy lehetőségre. Mert ma van az a pont, amikor az emberek igenis el vannak keseredve, az emberek keresik a kiutat, keresik a jövőbeni lehetőséget. Hát akkor mutasd meg nekik, ne várj semmire, mert a legerősebb rendszert fogjuk a kezünkbe. Jó? Hogy jó ez neked? Hát döntsd el te. Döntsd el te, én nem tudom helyetted eldönteni. Én 2012. február 7-én igent mondtam el az üzletre, és mára egy közel 5500 fős hálózatnak a vezetője vagyok, és én azt gondolom, ez csak a kezdet. Ez csak a kezdet, mert ha te ma regisztrálsz, ettől a mai InfoEst-től számítva pár éven belül akár egy több millió fős hálózatot fogsz tudni felépíteni a mi segítségünkkel, és egy európai szintű, egy világszintű jövedelmet tudsz magadnak szert tenni. Döntsd el te, hozz egy igent vagy nemet, viszont bármelyikkel is döntesz, én azt gondolom, hogy előtte azt gondold át, nézd meg, hogy mire fogsz igent vagy nemet mondani. Én most még segítek nektek egy 3 diában ahhoz a döntéshez, hogy igennel vagy nemmel kell az üzletre dönteni. A shopping center kínál egy olyan lehetőséget azoknak az embereknek, akiknek természetesen van rá lehetősége, egy kicsit esetleg többet mernek félretenni a jövőbeni vásárlásokra, mint egy átlag ember, ők magában a karrierben, és hogyha ezt alkalmazzák és továbbadják természetesen, mert ez nagyon fontos hozzá, már az elején komoly jövedelemre tudnak szert tenni, vagy esetleg karrierben is gyorsabban fognak tudni haladni. Mi ez? A következő a lehetőség. Nálunk Magyarországon 1 és 60 pozíció között tudsz te félretenni a jövőbeni vásárlással a bináris rendszerben. Mutattam az előbb, egy pozícióból 130 000 forint fog keletkezni, ha neked van több, akkor többször 130 000 forintot kereshetsz, ez maximum 60 pozíciót ölelhet át. Na most, ha valaki befizet 28-szor 13 000 forintot, neki lesz 28 saját névre szóló pozíciója, annyiszor tud keresni 130 000 forintot, úgy van? Na most 28-szor 13 000 forint, ezt még egészíts ki 2600 forinttal, neked abból tudunk csinálni 33 darab saját pozíciót. Ezt hívjuk 33-as modellnek. A célunk ezzel az, hogy már az elején komoly jövedelmet tegyél szert, illetve már az elején jól haladj a karrierben. A 28 befizetett pozícióból neked lesz 33 saját pozíciód a következő felosztásban. Az 1-es számú pozíció, hogy látjátok, követi az alsó ágon a 2-es számú pozíció, és a 2-es számú pozíció mögé megnyitjuk a bináris rendszert. Az 1-es mögé, a 2-es pozíció mögé teszünk le 2 pozíciót, az mögé majd 4-et, illetve 8-at, és még 1-2-t a végére elhelyezünk a 28-ból, így neked a 2-es pozíciónál azonnali jutalék fog keletkezni. Lesz ott 2-2, 4-4, 8-8, 14-14-es állás, és a mögötte lévő pozícióban is ott vannak a 2-2-4-4-es egyezőség. A rendszer ki fog neked fizetni 49.400 forintnyi jutalékot. Ezt kiegészítettük az előző 2600 forinttal, amit kértünk, hogy többet fizess be, így neked van megint 52 000 forintod az irodába, ebből tudsz újra 4 pozíciót rendelni a rendszeren keresztül, ezért a legoptimálisabb, mert a rendszeren keresztül kértük ezt, nem plusz befizetésbe, így már neked van 32 darab pozíciód, plusz kapsz egy bónusz pozíciót, a 2-es pozíció a 8-8-ra, így már neked van 33 darab saját pozíciód. Azt mondtam, hogy minden pozíció fog neked fizetni 130 000 forintot. Úgy van? Na most a kérdésem. Az 1-es számú pozíció, ahogy látszik is a képen, a felső ágán van 1 darab saját pozíciód, az alsó részén pedig 31 pozíció. Azt mondtam, hogy 30-30 pozíciónál ki fog fizetni neked a rendszer 130 000 forintot. Úgy van? A kérdésem, ha az első pozíciód 1/31-et mutat, hogyan tudod a leggyorsabban 30/30-as álláshoz eljutatni? Hát úgy, hogy ezt a rendszert megmutatva az ismeretség körödben olyan embereknek, akik már láttak komolyabb pénzt, vagy keresletek esetleg komolyan üzletben pénzt, megérti a rendszernek a működését, amit az előbb bemutattam nektek, ő is megérti, hogy ő is fog vásárolni a jövőben bármit az életben,
hajlandó félretenni ő is 366.600 forintot a jövőbeni vásárlására, őnek is ki fogjuk tudni alakítani ezt a saját 33-as modellt. Úgy van? A te saját 33-as modelledre csatlakoztatjuk az ő 33-as modelljét, mondjuk ide a 0-0-ás állás felső ágára, ezáltal az üres pozíció 33-0, az egyes pozíció pedig 34/31-es állás fog neked eredményezni. Úgy van? Na most az egyes pozíción a gép látni fogja a 2-2-től 24-24-es egyezőséget, kifizeti a 36.400 forintnyi készpénzjuttalékot, látni fogja a 30-30-as egyezőséget, megkapod a 93.600 forintnyi utalványt, te szponzoráltad, a te direkt munkatársad, kapsz érte azonnali jutalékot, illetve karrier bónuszt is kapsz az ő egyezőségére, és keresel vele 146.000 forintot. Felhívom a figyelmet, hogy egy még új munkatárs vagy, most jött ide dolgozni, behoztál egy új munkatársat, és kerestél vele 146.000 forintot. Na most én úgy gondolom, hogy ez itt nincs vége. A te kettes számú pozíciód 33-0-ás állás mutat. Úgy van? Kérdésem, hogyan tudunk a 33-0-ból újra 30-30-at csinálni? Hát úgy, hogy szintén oda is szponzorálsz egy 33-as modellt, vagy egy olyan csoportot, aki 33 pozíciót be fog fizetni, vagy vásárolni, és kifut a második pozíciód is. Te újra megint 146.000 forintot kerestél. Hát én azt gondolom, ha te rendelkezz egy ilyen 33-as modellel, heti szinten dolgozol 5 napot, napi 8 órába, hogy neked havonta nem egy ilyen pozíciót fog kifutni, az tuti fix. Én nem tudom mennyi a minimálbér, és ne is írjátok le a chat szobában, nem is érdekel, hallani se akarom, de hogy havi szinten egy normál munkatempóval 146.000 forintot megkeressél, vagy többször 146.000 forintot, én látom, működik. Használjátok, nagyon erős, nagyon komoly jövedelmekre fogunk tudni, vagy lehet már szert tenni, működjön, használjátok, jó? Tehát, hogyha ezt bárkinek tovább tudod mutatni, minden pozícióval, idővel fogsz pénzt keresni. A kérdés az, hogy te hány embernek fogod ezt az üzletet megmutatni, és igenis hány ember fogja ezt megérteni, vagy tovább általad használni ezt a rendszert. Jó, maga a shopping center az egy franchise lehetőség, mindenkit megkérünk, hogy semmiféle új dolgot ne találjon ki. Ügyvezetőnk Robert Pausics, akiről annyit kell tudni, hogy 17 éve foglalkozik hálózatépítéssel, 2 rendszert vitt a shopping center előtt sikerrel, programozó matematikus, kiszámolta a lehető legoptimálisabb befizetést, épített már hálózatot, hogy említettem, lépésről lépésre leírta azt, hogy mit kell tenni, ezt egy egyszerű listában fogalmazta meg, és higgyétek el, vagy lássuk be, én is azt mondom, hogy igen, ez az egyszerű lista működik. Ahogy már említettem, építettem már én is a shopping center előtt is hálózatot, ott is azért viszonylag helyek közel sikeres voltam, de bevallom őszintén nem igazán használtam ott azt az egyszerű listát. Ott is megvolt az, hogy legyenek célok, határidők, meg névlista, mosolyogtam rajta. Ma viszont tudom, hogy enélkül nem működik. Tudom, hogy vannak olyan vezetőim, akik hónapokon keresztül azt mondták nekünk, hogy persze, tudom én a célomat, persze, leírtam én. Tudom, hogy nem írta le. Tudjuk, hogy nem használja, mert akkor működne a rendszer. Tudjuk, hogy ezek közül a pontok közül te bármit kihagysz, mondjuk csak egyszerűen nem csinálsz üzleti bemutatót, vagy nem hívsz meg embereket üzleti bemutatóra, a kérdés akkor, hogy hogyan leszel hetes vezető, ugye? Tehát ez a pont, ez a 9 pont azért van, hogy ismételt, kezd el és csináld. Én február 7-e óta semmit nem változtattam ezen a rendszeren, és ezt a 9 pontot nagyon-nagyon szem előtt tartva, és természetesen a fő cél, hogy egy valós vásárlói közösséget felépítve, ahol mind a vásárló, mind a termékpartner jelentős előnyben részesül, sosem fogom levenni a szemem róla. Ezekkel a pontokkal te sikeres leszel. Ha betartod, a siker ott lesz. Én kívánok ehhez neked sok egészséget, kívánok neked ehhez sok kitartást, és hogyha igent mondasz az üzletre, akkor kívánom, hogy legyél a shopping center üzletben hetes. Ha nemet, akkor az élet más területén kívánok neked egészséget és sok sikert. Én nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmét, hogy péntek este megint ezt az 1 órát rám szántátok. Bízom benne, hogy egy kis segítséget megint tudtam nektek ehhez adni, hogy igenis sikeresek legyetek. Holnap reggel Robert fog benneteket 9 órakor várni a webkonferencián. Mi 12-en Magyarországról utazunk Belgrádba, megyünk egy szemináriumra. Bízom benne, hogy szép napotok lesz. Mi helyettetek is figyelni fogunk, meg fogjuk nézni a szerbeket, hogyan csinálják azokat a
az előadásokat, biztos jó szakmai cseleket fogunk tőlük elesni, este egy kicsit bulizni is fogunk, úgyhogy jól fogjuk magunkat érezni. Még egyszer gratulálok mindenkinek a januári teljesítményéhez, zseniális hónapot zártunk, az üzletben messze a legjobb hónapunk volt a január, én úgy látom most, úgyhogy húzzunk bele, kezdjük el februárt, és azt mondom, hogy mai nap is már jól tedd, úgyhogy kívánok mindenkinek egészséget, további szép estét és jó hétvégét, viszontlátásra. Sziasztok!